Önök vagy minket néznek teljesen hülyének, és egyébként a budapestieket is, vagy a nemzetgazdasági minisztert és a Magyar Nemzeti Vagyonkezelőt. Nem tudom, melyik a helyzet. Önök tényleg azt akarják most itt elmagyarázni, hogy egy teljes részletességű építési szabályozást tartalmazó adásvételi szerződést kevesebb, mint 2 hete aláírt a magyar állam, konkrét építési paraméterekkel, amire kötelezettséget vállalt jogalkotásilag, de ezt nem is kell komolyan venni. Bármit lehet még tárgyalni, majd legfeljebb fölmondjuk a szerződést. De most ezzel érvel, hogy van egy kilépési lehetőség a magyar államnak. Minek írták bele ezeket az építési szabályokat? Ön azt mondja, hogy az 500 méter, ez itt álhír, meg nem tudom. Itt van a szerződés melléklete, valószínűleg akkor tényleg nem olvasta. A szerződés melléklete, és bekarikáztam rajta az 500 méteres számot, ami abban a sorban szerepel, hogy az épület megengedett legmagasabb pontja. Az az 500 méter. Ezt nem én írtam bele a szerződésbe, hanem önök. Aláírta a Magyar Nemzeti Vagyonkezelő, aki nyilván ilyen súlyú szerződést nem írhat alá kormányzati jóváhagyás nélkül, ebbe a szerződésnek a mellékletébe ezt az 500 métert, majd beleírták azt a szerződésbe, hogy az ingatlanok vonatkozásában akkor kell kifizetni a vételárat, hogyha az azokon tervezett fejlesztés megvalósítása során alkalmazandó és a szerződés aláírásakor hatályos valamennyi, az ebben a mellékletben rögzített követelménnyel érintett építésügyi előírás a melléklettel, tehát ezzel az 500 méteres szabályozással összhangban módosításra kerül. Önök jogalkotási kötelezettséget vállaltak egy adásvételi szerződésben, hogy úgy módosítják, úgy írják felül az ország és a főváros építési törvényeit, hogy 500 méteres épületet lehessen építeni. Ez van benne szó szerint ebben a szerződésben, és az, hogy bármilyen más jogszabályt is módosítanak az arab befektető kedvéért. Most erre előadni, hogy nem kell ezt komolyan venni, nincs itt semmi látnivaló, majd legfeljebb módosítják. Hát azért az, hogy Lázár János szavára hivatkoznak, most tegyük is félre a divatcsarnok ügyet, amire valahogy elfelejtettek reagálni. Ott is van közlemény, frakcióvezető asszony. Lázár János is tett ki, hogy neki sincs semmi köze semmihez. De ha ezt az apró részletet félretesszük, hát a Moltoronynál, amit előbb említett frakcióvezető úr, ott is ugye meghallgattuk, hogy hát Lázár János nem ért egyet, hogy ilyen magas torony legyen, aztán valahogy mégis megépült. Aztán valahogy mégis ott lett nemzetgazdaságilag kiemelt beruházásként. Fölhívom a figyelmüket, hogy sem Lázár János, sem Gulyás Gergely nem mondta azt elvágólagosan, hogy nem lesz 500 méteres torony. Mind a ketten azt mondták, hogy ők nem szeretnék, ők nem örülnének neki. Amikor megkérdezték a kormányinfon, hogy akkor biztos, hogy nem lesz-e, a miniszter úr nem mondta azt, hogy nem lesz. Azt mondta, hogy ő szerinte nem várható, nem valószínű ez. Ez volt a legmesszebb, ameddig elment. Ez a Moltoronynál is végighallgattuk, mindenki azt mondta, hogy nem szeretné, aztán mégis ott lett. Itt 3,5 Moltoronyról beszélünk, amit még egyszer mondom, szerződéses kötelezettségként vállaltak a Z-01/E/W beépítési övezetben.